Pángyánszky Ágnes tanárnőnek, aki a gyakorlati teológiai tanszéknek a vezetője, illetve hát így csapatban vagy páros játékban a hatodéves képzésnek a vezetője, hogy egy kicsit mutassa be ezt a csapatot, közösséget, akik most meglátogattak bennünket. Vannak azért fiúk is a teológián, ez most nem úgy néz ki jelen pillanatban, hogy ez még úgy lenne, de azért azt gondolom, hogy nagyon izgalmas az a közösség. Részben vannak beépített embereink, mint mindenütt, így a teológián is, tehát Lőrincről is ismerősek lehetnek néhányak. Most már 3 is, mert ugye Lucát mindenki ismeri, Dórit most már lassan megismerte mindenki, illetve Bogi, aki elkezdett tanítani itt a Stéló iskolában, és szerintem ez egy izgalmas összefüggés még akár a gimnazistáknak is. Tehát lehet találkozni azért a csapatból többekkel. Nagyon összetett és színes a szolgálatoknak az a köre, amiben azok, akik most itt vannak közöttünk, már érintettek, bedolgozták magukat. Azt gondolom, hogy a teológus életnek egyfajta titkát már ők is hordozzák magukban. Egészen elképesztő az a, mondjuk úgy, hogy portfólió, amiben a kántorképzőtől a szeretett szolgálatig és a hittanári munkától egészen időnként a teológia tanulásáig terjed ez az ő általuk képviselt erős üzenet. Ági, arra kérlek, hogy mutasd be a társaságot. Köszönjük szépen! Hálás szívvel köszönjük a Szentszentőrinci gyülekezetnek, hogy ezen a mai vasárnapon itt szolgálhatunk, és jelen lehetünk a gyülekezetben. Mindezt mikrofonnal is megtesszük akkor ezt a köszönetmondást. Egy új kezdeményezés az egyetemünkön az, hogy többször legyenek olyan alkalmak, amikor konkrétan gyülekezetekben vagyunk, istentiszteleteken és akár más alkalmakon is részt veszünk, hogy azok, akik a lelkészi szolgálatra és a hittanári szolgálatra készülnek, minél többször találkozhassanak a gyülekezetek életével, a gyülekezeti tagokkal, és hát mondjuk ki azt is, hogy a gyülekezeti élet valóságával. Úgyhogy ünnepélyes tulajdonképpen ez a mai nap, mert rektor úrhoz jelentkeztünk be először egy ilyen istentisztelet látogatásra, és nagyon örültünk, amikor nagy örömmel fogadta ő is ezt a lehetőséget, és eljöhettünk ide a gyülekezetbe. Én Pángyánszky Ágnes vagyok, evangélikus lelkész, az Evangélikus Hittudományi Egyetem oktatója, és szeretném megkérni most azokat a hallgatókat, akik itt vannak velünk, hogy ők is mutatkozzanak be. Mondják el azt, hogy körülbelül hányad évesek, hol tartanak a tanulmányokban, bár azért azt gondolom, hogy itt az oltártérben már lehetett látni, hogy kik azok, akik a végzős hallgatók, akik jövőre már 6 éves gyakorlatra mennek, és a többiek pedig tényleg első évtől kezdve minden évfolyamból vannak hallgatók, de szeretnénk nagyjából pontosan tudni, hogy melyik évfolyamból, és az is izgalmas lehet, azt gondolom, hogyha a hallgatóink elmondják, hogy melyik az anyagyülekezetük, honnan érkeztek a Hittudományi Egyetemre. Szeretettel köszöntöm a gyülekezetet. Udvaros Dóra vagyok, végzős teológus hallgató. Az anyagyülekezetem az a Tordas-Gyúrói Társult Egyházközség, de itt a Pest-Szent-Lőrinci gyülekezet ad otthont nekem most már augusztus vége óta, úgyhogy itt is itthon vagyok. Köszönjük ezt a lehetőséget. Én Mészáros Anna Zsóka vagyok, Anzsónak szoktok szólítani, és én is végzős teológus lelkész szakos hallgató vagyok. Nekem az anyagyülekezetem az a Bényei Evangélikus Egyházközség, de az indulásomban nagyon nagy szerepet játszott a Fóti Evangélikus Kántorképző Intézet is, ahol most már tanfolyam vezető is vagyok, illetve hát jelenleg a zuglói gyülekezetben vagyok még inkább jelen. Engem Pap Ildikónak hívnak, harmadéves teológus hallgató vagyok, és az anyagyülekezetem pedig a Szombathelyi Evangélikus Egyházközség. Béres Boglárka vagyok, negyedéves hittanárszakos hallgató, matematika szakpárral, és én Monorról érkeztem.
Hát nem tudom, hogy mi újat tudnék még mondani, de ugye Korányi Luca vagyok, és én most kezdtem az első évemet a teológián, és hát a helyi erőket erősítem. Én Lakner Orsolya vagyok, harmadéves hallgató, és a Budavári Evangélikus Egyházközség a küldőgyülekezetem. Engem Járja Krisztinának hívnak, és én a Bánki Evangélikus Egyházközségből jöttem a teológiára, harmadéves teológus hallgató vagyok, Ildinek és Orsinek így az évfolyamtársa. Köszönjük szépen a bemutatkozásokat, és még egyszer köszönjük szépen, hogy itt lehetünk ma a gyülekezetben, és Isten áldását kívánjuk a gyülekezet életére és szolgálatára. Köszönjük szépen a teológusok, illetve hát mindenki teológus, azt gondolom, hiába hittanár, tehát ez azért azt gondolom, hogy a teológia szemszögéből nézve ez körülbelül egy csapat és egy szolgálat nagyon sok esetben. Köszönjük a mai részvételt is, és most